Hát, sziasztok! Üdvözlök mindenkit újra itt a csatornán. Üdvözlöm a feliratkozókat. Szerintem átléptük a csodálatos 60-as számot. Én nagyon örülök neki. Remélem, hogy ezután a videó után még egy kicsit gyarapodik a feliratkozók, illetve a nézők száma. Ugye elég régen jelentkeztem már videóval. Ennek több oka is volt. Az egyik az, hogy rengeteg sok munkám volt. A másik, hogy iszonytató meleg volt, és mindegy, itt ebben a szobában, ahol játszom, illetve csinálom ezeket a videókat, ugye nincsen klíma, és hát maradjunk annyiba, hogy elviselhetetlen volt a hőség, úgyhogy igazából nem is erőltettem a videókészítést. És a harmadik ok pedig az, hogy ugye folyamatosan jöttek azok a hírek, hogy hamarosan érkezik az 1.51-es verzió a játékból, ami nem is olyan rég ugye megtörtént, tehát kihozta az SCS az 1.51-es verziót mind az RTS 2-ből, mind az ATS-ből. Úgyhogy hál' Istennek lehetett előre kezdeni a térkép vadászatot, frissítést, stb. És az 1.51-es verzió megjelenése után nagyjából, hát egy olyan másfél-két héttel végre ott tartunk, hogy van értelmes térképkombináció játékhoz, ami már-már megközelíti az 1.50-es verziónak a végleges térképkombinációját. Úgyhogy arra gondoltam, hogy akkor csináljunk egy gyors bemutató videót erről az 1.51-es térképkombinációról, és mivel ugye bejött végre az elviselhető időjárás, és nem fogunk meghalni a 40-45 fokba, ezért véleményem szerint lényegesen gyakrabban fogok tudni jelentkezni, akár gameplay videóval, akár frissítéssel, akár bármi egyébbel, amit találok a játékhoz. Úgyhogy gyorsan lépjünk is be a játékba. Amint láthatjátok, az ikonok ugye maradtak az 1.50-es verzióból megszokott ikonok. A fő képernyő azért az változott, azt majd mindjárt meg fogjuk nézni, de először menjünk bele a világtérképbe, és akkor nézzük meg, hogy jelen pillanatban milyen területek elérhetők az 1.51-es ATS-hez. Jó, ha már látszik, hogy itt vagyunk fönn Pembertonban, akkor mindenféleképpen említsük meg ugye a Promods Kanada kiegészítőt. Vannak ugye az SCS-ben található gyári térképek, ami ugye nagyjából ide le Texasig, illetve most már a Nebraska DLC is elérhető, tehát erre a részre koncentrál. Aztán kiegészítő, ugye a Mexikó térkép, egészen ide le, Közép-Amerikáig, Kaliforniai félszigettel. Elérhető a Coast to Coast kiegészítő, ami ugye itt igazából a délkeleti államokat érinti le Floridáig. Elérhető a régi nevén Caribbean Map, ami jelen pillanatban Beyond by Terramap néven fut. Ez tartalmazza a Karib térséget, Kubát, illetve itt a dél-amerikai kontinensen egy nagyon kis részt. Továbbá azt mondja, hogy nézzük, Los Angeles-i kiinduló ponttal tartalmazza Honolulut, tehát a Hawaii-szigetek egy kis részét,
és innen Honoluluból tudunk menni nagyon-nagyon messzire. Kár, hogy nem tudom ennél jobban kicsinyíteni a térképet. Ezt a szigetcsoportot. Egy korábbi videómban már beszéltem erről, ilyen kimondhatatlan nevű városok vannak benne, és őszintén megmondom, fogalmam sincs, hogy hova tartoznak, de ez is benne van a Beyond térkép kiegészítőbe. Ezen kívül, ami még szintén elérhető, azért megyünk így, mert nem akarom elveszteni a fonalat. Ugye Honoluluból egy másik útvonalon, már is megnézzük, ide Port Angeleshez tudunk kompal megérkezni, és innen nyilván van ez a kanadai rész, illetve tehát szárazföldön összeköttetés van az Alaska North to the Future térkép kiegészítőhöz, tehát ez is elérhető az 1.51-es verzióhoz. Ezen kívül a Great Mid-North kiegészítő szintén elérhető, tehát ez a rész, és elérhető a Discover Ontario és a Bonjour Quebec kiegészítő is 1.51-es verzióra, viszont itt még azért vannak anomáliák, tehát itt azért lehet látni, hogy tehát itt van például a térképen ez a rész, ami nincs összeköttetésbe semmivel. Itt vannak ilyen furcsaságok a térképen. Ez azért van, mert bár a Discover Ontario és a Bonjour Quebec elérhető 1.51-re, a Discover Ontario és a Great Mid-North Road Connection még nincsen kint 1.51-re. Bízunk benne, hogyha ez is megérkezik, akkor ezek az anomáliák el fognak tűnni innen. De egyébként minden más kiegészítőhöz a Road Connection az meg lett oldva, tehát a Great Mid-North és a North to the Future, illetve a Promod Road Connection szintén elérhető. Úgyhogy nagyjából ezek vannak most kint, illetve nyilván a Reformának, aki ugye csinálja a Mexikó térképet, ugye van nagyon sok egyéb fizetős kiegészítője, ugye az ATMX, stb. Én azokat nem használom, én csak az ingyenes térkép kiegészítőket használom, egyetlen egy kivételével, ez a Alaska North to the Future, az egy fizetős kiegészítő, de ezt nem kell minden alkalommal kifizetni, hogy már korábban elmondtam, tehát az egyszeri vásárlás, és az tulajdonképpen amíg él az a kiegészítő, illetve frissül, ingyenesen hozzáférhető, letölthető. Jó, tehát ezek a térkép kiegészítők vannak jelen pillanatban, és akkor nézzünk bele a modkezelőbe, azt mondja, hogy kimegyünk a kezdőlapra. Jó, tehát ugye lehet látni, ez az új bejelentkezési képernyő az 1.51-es verzióhoz, folyamatosan változik, háttérkép, igazából kultúrát teljesen jól néz ki. Azt mondom, hogy egy lényegesen látványosabb és szebb bejelentkezési oldal, mint volt az 1.50 vagy akár az 1.49. Na de akkor nézzük meg a modokat, különös tekintettel a térkép kiegészítőkre. Kezdjük alulról, ahogy szoktuk, ugye? Alaska North to the Future kiegészítő
0.7.3 beta verzió, ez jelen pillanatban a legfrissebb, ez az, ami kompatibilis az 1.51-jel. More American Cities, California, továbbra is az 1.1-es verzió van belőle, itt nincsen igazából frissítés hozzá, ahogy itt is írja, 1.50-hez van tervezve, de hogy működnie kell az újabb verziókkal, és valóban működik is, tehát nem tapasztaltam egyelőre semmi problémát. Minor Urban Overhaul V18, ez egy teljesen új verzió, ez kifejezetten az 1.51-hez lett elkészítve. Mega Resources 2.7.7.151. Íme, itt van ugye a verziószáma, ez a Mexikó térképhez kell. Reforma 2.7.7.151, szintén a mexikói térképhez. Texas Frontage Road Project és Texas Frontage Road Project, az egyik ugye az csak kifejezetten az utakra koncentrál, a második pedig a határátkelőkre fókuszál. Ezekből szintén jött ki új verzió, tehát ez az 1.23.0, ez az új verzió belőle. 1.23.0, ezek működnek az 1.51-es ATS-sel. MUO Reforma Compatibility Patch V1.8.6, tehát ugye a Minor Urban Overhaul Reforma Compatibility Patch 1.8.6, szintén az 1.51-hez optimalizálva. Project Better Arizonából 0.4.1, illetve Project Better Arizona Reforma Connection 1.9, ezek az új verziók, amik kompatibilisek az 1.51-es ATS-tel. Coast to Coast jelen pillanatban a 2.18.51.0-as verzió az, ami működik. Az 1.51-es verzióval. Ontario Quebec V2 151. Az érdekessége, tehát ez a 0.2-es verzió, az érdekesség, hogy még régen a Bonjour Quebec és a Discover Ontario ugye két külön kiegészítő volt, jelen pillanatban egy kiegészítőként funkcionál, tehát ezt az egyet kell berakni, és akkor működik. Beyond by Terra Maps, ezt ugye, amint említettem, ez a Karib-tengeri térség, illetve Hawaii és még egy valami nagyon távoli sziget. Ezt igazából a Terra Maps oldaláról lehet letölteni. A letöltés tartalmazza az összes szükséges fájlt hozzá. Beyond C2C konnektor, ez ugye a Coast to Coast és a Beyond kiegészítő közötti útkapcsolatot hivatott szolgálni. Caribbean Ferry Killer, illetve Caribbean Texas Ferry. A Caribbean Ferry Killer az azért van, mert a Karib térségben iszonytató mennyiségű ilyen komp útvonal van. Nagyon könnyű rajtuk eltévedni, nem oda kompozol, ahova szeretnél, kezdheted előről. Ez egy kicsit letisztázza a dolgokat. A Ferry Killer, illetve a Texas Ferry, az pedig Texas állam és a Karib-tenger térség között is biztosít komp közlekedést, tehát nem csak Floridából, Los Angelesből óriás kerülővel tudsz menni, hanem akár Texasban is. ATS Expansion 13.2-es verziónál járunk most már, ami kifejezetten az 1.51-eshez, 1.51-es ATS-hez van.
Vigyázzatok, mert sok letöltő oldalon fönt van még egy 12.5-ös verzió, aminél szintén megjegyzésben ott van, hogy 1.51, de az csak és kizárólag az 1.51-nek a beta verziójához lett csinálva. ATS Expansion Cargo Addon nevében benne van, tehát lényegesen több szállítmányt tesz elérhetővé. Jelen pillanatban ez az 1.6.0 verzió az, ami fut belőle. Great Mid-North, hál' Istennek, ugye a nagy középső és északi rész, ez egészen friss, tehát ez egy mai 20-ai frissítés, tehát ez most került, mai napon került föl a netre, ez az 1.51/2 verzió számmal. Model Replacer igazából se nem térképkiegészítő, sem semmi, igazából átvariálja az ilyen különböző objektumokat magán a térképen. Ha kicsit realisztikusabbá akarjátok tenni magát a játékot, akkor azért érdemes berakni. Project Mid-Atlantic 0.4.2 C2C file, hát ez nyilván ott ugye a mini államok fönn egészen az északkeleti részen. Jó, Promods Kanada 1, 2, 3, 4 darab fájllal, ezt ugye a Promodsnak a hivatalos oldaláról tudjátok letölteni, akár ingyenesen is elérhető, igazából nem kell bemutatni, talán a legelső és legnagyobb ilyen kiegészítő készítők voltak az ETS 2-höz és az ATS-hez is. Utána jönnek a Great Mid-North és Promods Road Connection fájlok, ezek is egészen frissek, tehát ezek is ma kerültek ki az internetre, ebből 1.51/1 a verziószám, és a Great Mid-North és a North to the Future Road Connection file szintén 1.51/1-es verzió, ezek vannak. Érdemes berakni a Reforma Promotes Background Fixet, hogy ne csúszson el a térkép. Ebből is elméletileg ez a 13.151-es verzió az, ami az 1.51-es ATS-tel működik. Reforma Other Maps Compatibility Patch, tehát nyilván, hogy a Reforma kiegészítő, ugye a Mexikó térkép működjön együtt a többi térkép kiegészítővel, illetve van egy Universal Fix and Localization for ATS, ebből is egy 51/1.51-es verzió a legfrissebb. A többi kiegészítő, ami akár grafikai, akár fizikai mód, ezek egyelőre működnek ugyanúgy tovább. Nyilván, mivel ezek közül, bocsánat, nem ezt akartam, azt mondja, hogy nyilván ezek ugye általában azért Steam Workshopos kiegészítők, tehát ezek folyamatosan frissülnek, és akkor a Steam automatikusan frissíti a játékkal együtt. Jó, aztán mehetünk föl egészen a tetejére. Crash Fix for Huge Combo Maps, őszinte leszek, nagyon sok oldalt megnéztem, nem igazán használják, tehát nagyon sok ilyen tartalomkészítő, aki az ATS-sel foglalkozik, nem használja Crash Fixet. Nekem azért bevált, tehát nekem volt már olyan, hogy összeomlott, úgyhogy én inkább ezt beraktam. Promodes Complete North American Background Map, ez nyilván, tehát hogy mind a Promod, mind a Karib térség, mind az alaszkai térség, tehát minden megjelenjen a térképen, ez azért kellett. Jerry's Full Screen Maps
ez ugye egy teljes képernyőn ki legyen, és van egy Jerry's Original Loading Screen. Őszinte leszek. Igen, brings back original loading screen if any mod modifies it. Tehát, hogyha például a promodnál, amikor töltesz a játékba, és van promod kiegészítőt, akkor ugye ott megjelenik egy promods szimbólum. Amikor használjuk például a Project Next Gen-t, ott ugye kirakta a PNG feliratot. Ezeket eltünteti, és marad csak szimplán az alap töltési képernyő. Úgyhogy nagyjából így néz most ki az American Truck Simulator 1.51-es verziója térképkiegészítőkkel. Én nagyon bízom benne, hogy azért a Bonjour Quebec és a Great Mid-North Road Connection file is hamarosan kikerül, és akkor az megoldja az ilyen anomáliákat a térképen. Érdemben még sokat nem tudtam tesztelni magát a térképet, úgyhogy arra kérlek titeket, hogy ti is teszteljétek, használjátok ezt a térkép összeállítást, és ha bármi probléma fölmerülne, összeomlás, stb., akkor értelemszerűen várom az üzeneteket kommentben, és akkor utána nézzünk, ugyanúgy, ahogy ezt korábban is megtettem, és akkor megnézzük, hogy hogyan lehetne orvosolni ezeket a problémákat. Én nagyon szépen köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és itt voltatok. Remélem, hogy tetszett. És mondom, tehát most, hogy már kicsit jobb idő van, és talán időm is több lesz, megpróbálok gyakrabban jelentkezni mindenféle tartalommal. Előrevetítem, hogy az egyik videómban említettem, hogy az ETS 2-ben teljes mértékig összeomlott a profilom, és ezt nem tudtam az 1.50-es frissítésnél aktiválni. Az valamelyik frissítés után, 1.50-es frissítés után sikerült újra elindítanom a profilomat, úgyhogy lehet, de csak lehet, tehát nem ígérem meg, de lehet, hogy ETS 2 videóval is jelentkezni fogok. Akár meg is írhatjátok, hogy szeretnétek-e, hogy legyen ETS 2 videó is, ugyanígy térkép kombinációval, stb. Jó? Én még egyszer köszönöm, hogy itt voltatok, remélem tetszett a mai videó. Mindenféleképpen iratkozzatok fel a csatornára, értesítéseket ne felejtsétek el bekapcsolni, és nyomjatok egy lájkot a videóra. Jó, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, és találkozunk legközelebb is. Sziasztok!